Kíváncsi vagy, hogy mi az a 13 leggyakoribb hiba, amit az életmódváltás során elkövetnek az emberek, és emiatt feladják, és eredménytelen lesz a próbálkozásuk? Nagyon könnyű belevágni az életmódváltásba, de talán még könnyebb abba hagyni, hogyha ezek a hibák terítékre kerülnek. Összegyűjtöttem neked egy csokorba, hogy neked ezt már ne kelljen elkövetni, hanem elérd a célodat ezen a területen. Gyarmati Györgyi vagyok, életmódtréner, mérlegidomár, és 8,5 éve támogatom az embereket azon az úton, hogy az életmódváltás ne legyen egy szuper attrakció, hanem a lehető legkevesebb változással az életükben, anélkül, hogy fenekestől felforgatnák, meg tudják úgy változtatni az életvitelüket, a táplálkozásukat, a mozgási szokásaikat és egyáltalán a szokásaikat, hogy egy élhetőbb életet éljenek, top formába kerüljenek, egészségesek legyenek, fittek, karcsúbbak. Érdekel a dolog? Akkor vágjunk is bele. Na, nézzük ezeket a pontokat, ezeket a hibákat. Az első és talán leggyakoribb hiba, hogyha összekevered az életmódváltást a fogyókurákkal vagy a diétákkal. Az életmódváltás az nem egy 2-3 hónapig tartó projekt, amikor nagyon-nagyon szigorúan odafigyelsz magadra, és utána visszatérsz a korábban megszokott életviteledhez. Az életmódváltás, ahogy a szóban is benne van, megváltoztatja az életmódodat. Olyan szokásokat alakít ki, amivel fent tudod tartani az eredményeket, amiket már elértél, tovább tudod javítani az állapotodat, és bele kell, hogy férjen, hogy lesznek születésnapok, lesz karácsony, lesz húsvét, és lesznek olyan napok, amikor nem feltétlenül nagyon egészségesen táplálkozol, hanem belefér egy süti, vagy belefér egy pohár bor. De ezek az évnek kis részét teszik ki, és az év nagy részében pedig egy olyan életvitelt élsz, ami számodra már nem lesz megerőltető, hiszen kialakítod azokat a szokásokat, amivel könnyedén együtt tudsz élni, és ki tudod korrigálni az egészségtelen táplálkozás, vagy egészségtelen táplálkozásnak a következményeit, és fent tudod tartani azt a jó állapotot, amit az életmódváltás során elértél. Oké, tehát ez az első hiba, ne keverd össze az életmódváltást a fogyókurákkal vagy a diétákkal. Nézzük a második pontot. Nagy hiba, hogyha nincsen egy meghatározott célod, hogy miért is akarod ezt az életmódváltást. Nagyon-nagyon fontos, hogy magadban keresd meg ezt az okot, nem mások miatt akarjál változtatni, hanem te tudjad, hogy miért akarsz változtatni. Valamit el akarsz érni? Mi az? Vagy valamit el akarsz kerülni? Mi az? Ezt kristálytisztán kell látnod, és nem olyan általános dolgokban megfogalmazni, hogy szeretnék lefogyni, vagy szeretnék egészségesebb lenni. Miért akarsz lefogyni? Miért akarsz egészségesebb lenni? Mi az, ami esetleg negatív példa van a családban, vagy a környezetedben, amit el akarsz kerülni, hogy te így biztos nem szeretnéd? Tehát ezeket tisztán kell látnod, és neked kell erre rájönni, és nem mások miatt csináld. Tehát ez a második legnagyobb hiba. Ha nincsen határozott miérted arra vonatkozóan, hogy mit akarsz elérni, vagy mit akarsz elkerülni. Nézzük a harmadikat. A harmadik hiba, hogy nem fogadod el, hogy a változtatás nélkül nem lesz változás. Végeztünk egy felmérést a közelmúltban, és képzeljétek el, hogy az emberek, az jött ki, hogy az emberek nem akarnak változtatni. Úgy akarják elérni az eredményeket, hogy nekik semmit ne kelljen csinálni. Ez úgy néz ki, mintha arra várnának, hogy egy varázsvesszővel megérintsék a vállukat, de csak egyszer, ne sokszor, mert nem érnek rá. Ez ne legyen drága, ne ingyenes se legyen, mert ha ingyenes, akkor arra nincs idejük, vagy az gagyi, de drága se legyen, mert azt meg nem tudják kifizetni. De fájdalmas se legyen, semmit ne kelljen csinálni. Ilyen nincs. Tehát a változtatáshoz neked kell változtatni. És akkor fogsz változtatni, hogyha az előző pontot nézzük, hogyha tudod, hogy miért akarsz változtatni. Tehát ez a harmadik hiba, hogy változtatás nélkül akarják a változást elérni. Menjünk a következő pontra. Ez most már a negyedik. Hát a negyedik pont, hogyha nem vagy hajlandó változtatni. Tehát tudod, hogy neked kéne mozognod, tudod, hogy neked nem kéne annyi édességet, cukrot enned, de nem vagy hajlandó megtenni.
akkor ki fogja megtenni helyetted? Csak te tudod megtenni. Tehát ez egy hiba, hogy az ember tudja, hogy mit kéne csinálni, de nem csinálja meg. Így nem lesz eredmény. Menjünk tovább. Ez már egy kicsit gyakorlatiasabb. Az 5. pont, hogy akkor sem lesz sikeres az életmódváltás, hogyha nem iszol elég folyadékot. A folyadékfogyasztás egy kulcsfontosságú, például az életmódváltás és különösen a fogyás területén. Folyadékra minden anyagcsere folyamatunkhoz szükség van, és a folyadékfogyasztás bár nem könnyű, tudom, hogy különösen a hölgyeknél nem könnyű, mert nekünk ugye mosdóba kell járni, és ezért könnyen leszokunk a vízivásról, sőt már a szomjúságot sem érezzük, de képzeljétek el, hogy a folyadékfogyasztás a fogyásnak az egyik alapfeltétele, és magadhoz képest kellene megemelni ezt a folyadékfogyasztási szintet. Tehát, hogyha most 1 litert fogyasztasz, akkor nyilván, és neked 3 kellene, akkor szépen apránként, decinként tudod ezt megnövelni. És a folyadékfogyasztás, és itt a vízfogyasztásra gondolok elsősorban, a legolcsóbb és a legegyszerűbb módja. Nem könnyű megcsinálni, oda kell rá figyelni, különböző trükkök és taktikák, praktikák vannak ezzel kapcsolatban, hogy hogyan tudja az ember rávenni magát arra, hogy több folyadékot fogyasszon, de hidd el, hogy ez nagyon meg fogja hálálni, a tested nagyon meg fogja ezt hálálni, és be fog indulni csupán ettől is már a fogyás. Vízfogyasztás nélkül viszont kinkeserves lesz az életmódváltás. Tehát a következő hiba, hogyha nem iszol elég folyadékot. Tessék megtalálni a módját, hogy hogyan tudod megoldani, és ez víz legyen, ne pedig cukros üdítők, ne kávé, ha tea, akkor egy ne túl erős tea, ne fekete tea legyen, hanem gyógyteák főképpen, de a legjobb, a legeslegjobb az a víz. Jó? És akkor menjünk is tovább. A következő hiba, amit elkövetnek az emberek az életmódváltás során, és ez a szám szerint már a 6, sőt annyit azért hadd tegyek hozzá, hogy mennyi is ez a víz szükséglet, ez 25 kilónként 1 liter vizet jelent. Jó, szépen apránként föl tudod tornázni. A 6. hiba, hogy rendszertelenül étkezel. A rendszerességnek óriási szerepe van a táplálkozásban. Aki össze-vissza eszik rendszertelenül, az olyan, mintha azt csinálna a testével, hogy figyelj, nem tudom, hogy mikor adok neked enni, és kis viccesen mondom el, hogy a tested úgy fogja érezni, hogy nem bízhat meg benned. Nem tudja, mikor kap enni, nem tudja, mennyit kap, milyen minőséget kap, és emiatt, amit adsz neki, az szépen eltárolja, lelassítja az anyagcserét, és szépen eltárolja, mert nem felkészül az ínséges időkre, és nem tudja, hogy mikor fogja a következő adag ételt, és milyen minőségbe fogja azt a következő adag ételt adni, vagy kapni. Tehát nagyon sokszor például az van, hogy a mennyiséget meg kell emelnünk ahhoz, hogy valaki fogyni tudjon, mert keveset teszik, de rendszertelenül eszik, minőségben nem megfelelő teszik, tehát a rendszerességnek óriási szerepe van. A rendszeresség pedig azt jelenti, hogy reggeli, ebéd, vacsora és kísértkezések. Ami viszont fontos, tehát 10 órai uzsonna, ami viszont fontos, hogy az étkezések között ne nasizgassál, tehát közben viszont ne egyél, legyen egy 3 óra szünet az étkezések között legalább. Akkor nézzük a következő pontot, már a 7., hogy óriási hiba, hogyha fehérje szegény a táplálkozásod. A fehérjéről sokat hallani, hogy egyek, ne egyek, milyen fehérjét egyek, mi az, ami jót tesz nekem, mi az, amit kevésbé, vagy egyáltalán mennyi fehérjét egyek. Ami tény, hogy a fehérje az minden sejtünknek az építőköve, és minden sejtünkhöz kell. Hogyha fogyni szeretnél, akkor a fehérjére azért is szükség van, mert az izmaidat a fehérje táplálja. És az izmok, minél nagyobb az izomtömeged, és itt nem ilyen bodybuilder súlyra kell gondolni, de hogyha arányaiban nagyobb az izomtömeged, tehát megnöveled az izomtömegedet, akkor az izmod az több kalóriát éget el, mint a zsírod. Tehát ugyanazzal a fizikummal, hogyha nagyobb
a izomtömeged, több kalóriát égetsz el akkor is, hogyha csak ülsz és pislogsz egész nap, mint hogyha ugyanazzal a súlyjal a zsírszázalékod magasabb és az izmod kevesebb. Tehát a fehérje fogyasztásra oda kell figyelni, ez is az egyik kulcs, hogy felgyorsuljon az anyagcseréd, és elinduljon például a fogyás. A fehérje, miben van fehérje? Ugye felmerülhet a kérdés, hogy miben van fehérje. Vannak az állati fehérjék, ez húsokban, halakban, tojásban és tejtermékekben találod. Ezek szuperek tudnak lenni. Egy gond van velük, hogy általában zsírt is viszel be vele, és nem mindegy, hogy mekkora mennyiséget eszel ezekből, illetve azt sem tudjuk, hogy mivel etették ezeket az állatokat, milyen hormonokat kaptak, milyen gyógyszerekkel kerültek olyan állapotba, hogy a húsát, vagy a tojás, vagy a tejterméket el tudjad fogyasztani, tehát nem tudjuk az eredetét. Aztán vannak állat vagy növényi fehérjék, ami magukban teljes kiörlésű gabonákban és hüvelyesekben van. Ezek is nagyon jó források. A hüvelyesekkel és a teljes kiörlésű gabonákkal az a baj, hogy rengeteg szénhidrátot viszünk be, a magukban meg ugyanúgy sok a zsír. Tehát ezeknek a kontrollját is be kell tartani, de a legjobb, hogyha vegyesen fogyasztod az állati és növényi fehérjéket, ha csak nem vagy speciális étrenden, és csak növényi ételeket fogyaszthatsz. Akkor ebből is megoldható ez, tehát akkor sincsen semmi tragédia. Tehát fehérjét kell fogyasztani. Hogy kinek mennyit, azt mindenki a tanácsadójával meg tudja beszélni, hogy neki, az ő testéhez mennyi fehérjére van szükség, és mi lenne a számára leginkább üdvözítő. A következő hiba, amit elkövetnek az emberek, és te is elkövethetsz, hogyha beleesel ebbe a csapdába, hogy 8. pont, hogy rost szegény a táplálkozásod. Sajnos az embereknek a táplálkozása általában rostszegény, körülbelül fele annyi rostot fogyasztanak az emberek, mint amire szükség lenne. Pedig a rostfogyasztás az a bélrendszer takarításához elengedhetetlen, és hogyha a bélrendszer nincsen rendben, akkor az emésztési problémákhoz vezethet, de szív- és sérrendszeri gondokat okozhat, allergiás tüneteket okozhat, különböző gyulladásokat a szervezetben, ami mindenféle kellemetlen tünetekhez vezet, de tehát az emésztési problémák szoktak leggyakrabban jelentkezni, a gyulladások viszont okozhatnak mindenféle ételi intoleranciákat és egyéb érzékenységeket is, tehát a beleinkben lakozik az egészségünk és az immunrendszerünk is, tehát nagyon fontos, hogy karban tartsuk, és emiatt rostra van szükségünk. Rostot találhatsz a zöldségekbe, gyümölcsökbe, teljes kiörlésű gabonákba, tehát ez a 3 fő terület. A gyümölcsök, bár jó rostforrások, magas a cukortartalmuk általában, tehát ezeket úgy óvatosabban, de zöldségekből gyakorlatilag korlátlanul lehet fogyasztani, és az akkor már az emésztési folyamatokban is nagy segítségedre lesz. Lépjünk a következő pontra. A 9. legnagyobb hiba, amit el tudsz követni, hogyha ötletszerűen vásárolsz élelmiszert. Hogyha olyan vagy, mint én, akkor egy dologban biztos, hogy hasonlítunk egymásra, hogy egy dolognak nem tudunk ellenállni, és az pedig a kísértés. Tehát a legjobb megoldás, hogyha otthon nincsenek olyan élelmiszerek, amik számodra kísértést jelentenek. Ha sós szájú vagy, akkor a sós nasikra gondolok, ha édes szájú vagy, akkor a csokika, keksz, sütike és egyéb ilyen nassolni valók, az a legbiztosabb, hogyha az nincs itthon. Tehát én azt javaslom neked, hogy amikor elmész vásárolni, egyrészt ne legyél éhes, és tudatosan vásárolj lista alapján. Nálunk az életmód programban megszoktuk, tehát tudunk abban segíteni, hogy milyen bevásárló listát használj, és ami abból neked szimpatikus, akkor már ki is tudod választani, és annak megfelelően tudsz vásárolni. Akkor menjünk is tovább. A következő hiba, amit nagyon gyakran elkövetnek az emberek, és ez már a 10., ha jól számolom, hogy nem vagy hajlandó mozogni.
Hát ezzel én is így voltam, nem az, hogy nem voltam hajlandó mozogni, hanem olyan sokat dolgoztam, hogy úgy éreztem, hogy nekem erre nincs időm. Most már tudom, hogy ez hülyeség volt, és mindenki tud időt szakítani arra, ami számára fontos, de ezt megmagyaráztam magamnak, hogy nekem nincsen időm mozogni, csak a táplálkozásomra figyeltem oda. És úgy is le lehet fogyni. Én 8 hónap alatt 13 kilót úgy fogytam le, hogy egyáltalán nem mozogtam, pedig korábban aktív sportoló voltam, sőt edzőként is dolgoztam. De ebben az időszakban abszolút nem volt erre időm, és le tudtam fogyni. De hogyha a mozgást is beleteszed az életmódváltásba, akkor sokkal jobb eredményt tudsz elérni. Feszesebb leszel, tónusosabb lesz a tested, gyorsabban le fogsz tudni fogyni, sokkal gyorsabban kerülsz olyan formába, olyan állapotba, amilyenbe szeretnél, és nem csak lefogysz, hanem formálódni is fogsz. Tehát nagyon fontos, hogy az izmokat is dolgoztassuk meg, és ez a mozgás által lesz. A mozgáshoz viszont kell a fehérje, és így állnak össze a kis mozaikok, hogy a táplálkozás meg kell, hogy támogassa azt az életvitelt, amit csinálsz. Hogyha mozogsz, akkor több fehérjére van szükséged, mert az izmaidat táplálni kell. És ne az izmokat mozogd el egy edzés során, hanem az izmaid fejlődjenek, és szépen kidolgozottak legyenek, és karcsos, hogy formálódj. Nem kell bodybuildernek lenni, de izomtömegedet azt meg kell szerezni, vagy meg kell tartani. És jön a következő pont, ez már a 11., hogy csak a mérlegen kontrollálod a változást. Hát ez óriási hiba. Képzeld el, hogy a mérleg senkit nem érdekel. Nem fogsz senkinek úgy bemutatkozni, hogy mit tudom én, Kati vagyok, 67 kiló, hanem egyszerűen fogják rajtad látni, hogy te jól nézel ki, vagy nem nézel ki jól. A mérleget nem kell figyelgetni. Természetesen, hogyha valakinek extrém nagy súlya van, akkor a mérleg is ad információt, de ne csak a mérleg legyen az, aminek alapján eldöntöd, hogy te túlsúlyos vagy fogynod kell, vagy teljesen jó állapotban vagy. Az izom és a zsír aránya fogja meghatározni azt, hogy te milyen állapotban vagy, és mennyire nézel ki jól, mennyire vagy karcsú, mennyire vagy feszes, mennyire vagy tónusos. És ezt nem a mérleg fogja elárulni. Két azonos súlyú ember teljesen különböző fizimiskákkal rendelkezhet. Az egyik mondjuk egy feszes, izmos valaki, és azt gondolnád, hogy egy 10-essel vékonyabb, vagy kisebb a súlya, mint aki puhány, és inkább zsír van rajta. A zsírnak ugyanis nagyobb a kiterjedése, mint ugyanolyan súlyú izomnak. Tehát ezért is fontos, hogy mozogjál, ezért is fontos, hogy fehérjével tápláld a testedet, megfelelő minőségű fehérjével tápláld a testedet, és ne a mérlegnek higgyél, főképpen a centi lesz a barátod, ami igazi eredményt tud mutatni, hogy merre is tartasz. És most jön a 12. pont, hogy nem maradsz kapcsolatban a tanácsadóddal. Ez a 12. legnagyobb hiba, amit el lehet követni az életmódváltás során. Hogyha az életmódváltás olyan könnyű lenne mindenkinek, akkor nem lennénk ennyire kövér ország, és nem lenne ennyi túlsúlyos ember kis hazánkban, sőt a világban. Az életmódváltás és a lefogyás az nem bonyolult dolog. Az, hogy meg is tudja tartani, ahhoz kell az életmódot kialakítani. Fogyni nem nagy kunst. Diétákkal, mindenféle csodaszerekkel is le lehet fogyni. De az, hogy te fenn is tudj ezt tartani, az csak életmódváltással lehetséges. És sokszor nincs az embernek elég kitartása, információja, tudása ahhoz, vagy nem a helyes úton indul el, és emiatt nem éri el azt az eredményt, amit szeretne, föladja, vagy ezeket a hibákat, amit felsoroltam, nagyon könnyű elkövetni. És ilyenkor van tehát nagyon jó jön, hogyha van egy segítőd, egy támogatód, aki egyrészt irányba rak, hogy neked te személyre szabott programodban mi az, aminek meg kellene valósulni, mik a reális elvárások, amit elvárhatsz magadtól, és van, aki ilyen túlzó elvárásokkal rendelkezik, aminek nincsen helye,
Tehát ezt meg kell beszélni a tanácsadóddal. És van olyan persze, hogy elindul a fogyás, minden nagyon jól alakul, de megreked ez az állapot. És ilyenkor nem szabad elbújnod. Ilyenkor van a legnagyobb szükséged a tanácsadód segítségére, hogy azokat a helyzeteken segítsen téged át, vezessen át, ami a legnehezebb. Amikor minden jól megy, akkor te is tudod, mit kell csinálni. Amikor sikerélményed van, amikor olvadnak le a kilók és a centik, az nagyon jó érzés. De amikor elakadsz, amikor megbicsaklik valami, amikor úgy érzed, hogy bűnöztél, nincs olyan, hogy bűnöztél. Olyan van, hogy megettél valamit, nem kell ezért ostoroznod magad. De ha az eredmények nem úgy jönnek, ahogy szeretnéd, akkor van a legnagyobb szükséged a tanácsadódra. Ne bújjál el, ne dugd a fejedet a homokba, hanem keresd a segítségét, keresd a támogatását, vedd föl vele a kapcsolatot, ne legyen az, hogy elbújsz és nem veszed föl a telefont. Szükséged van a segítségre. Ha egyedül nem boldogulsz, akkor muszáj, hogy valaki támogasson téged. És biztos vagyok benne, hogy a tanácsadód nem fog elítélni, nem fog megszólni, nem fog megszídni, nem fogja mondani, hogy hűha, hanem meg fogja mutatni azt, hogy oké, eddig ez volt, akkor most csináljuk így. És megint irányba tesz, és segítséget fog ahhoz nyújtani, hogy elérd a célodat. Előfordul, hogy az ember többet teszik. Előfordul, hogy az ember valamit másképp csinál, vagy nehezebb a szokásokat kialakítani. De hogyha ezeket a pontokat megfogadod, és ezeket a hibákat nem követed el, akkor a tanácsadód nagyon szépen tud neked segíteni abban, hogy a lehető legjobb eredményt érd el a lehető leghamarabb. És nézzük az utolsó pontot, ami szintén gyakori hiba, hogy ha nem vagy elég türelmes. Bizony, az életmódváltás egy türelemjáték, hiszen a szokásokon változtatni türelemmel lehet csak. Hát gondolj bele, hogy került rád az a 5, 10, 15, 20, 25, 30 kiló akár. Mennyire voltál türelmes? Borzasztó türelmes voltál. Türelmesen megetted azt a rengeteg csokit, cukrot, édességet, megittad türelmesen az édes üdítőket, türelmesen nem mozogtál, türelmesen feküdtél a tévé előtt és etted a chipset, és türelmesen nem mentél el túrázni, nem mentél el gyalogolni, egy csomó mindent türelmesen nem csináltál, vagy olyan dolgokat csináltál türelmesen, amik ehhez az állapothoz vezettek. Nem szép, amit most mondok, ugye? De nem szépet akarok neked mondani, hanem igazat. Olyan dolgot, ami segíteni fog téged abban, hogy végre sikeres legyen az életmódváltásod. Ha türelmes voltál ahhoz, hogy elérd ezt az állapotot, amit most változtatni szeretnél, akkor legyen türelmed ahhoz is, hogy ezt a változást meg tudjad csinálni, mert ehhez is türelem kell. Nem 5-10-20 kiló, nem 2 perc alatt pattan az emberre, hanem idő kell hozzá. És ahhoz, hogy leadd ezt a felesleget, ahhoz is kell idő, és ahhoz is kell türelem. És hogyha elérted azt a súlyt, azt a formát, amit szerettél volna, akkor ugyanannyi idő kell még hozzá, hogy az anyagcseréd beálljon, stabilizálódjon, és hogyha ezt a szokásrendszert megtartod, akkor fenn is tudja tartani ezt az állapotot. És akkor mondhatjuk, hogy az életmódváltásod sikeres lesz. Mert az életmódváltás az az állapot, amit különösebb erőfeszítés nélkül már meg tudsz csinálni. Hogyha kialakultak azok a szokásaid, amik támogatnak téged, az egészséged és a fit külsőd, a jó erőléted megőrzése során. És ehhez türelem kell, ehhez a szokások átalakítása kell, és az esetek többségében ehhez segítség kell. Hogyha szeretnéd az én segítségemet ebben igénybe venni, akkor keresd bátran, Gyarmati Györgyi vagyok, mérlegidomár és életmódtréner. Nagyon szép napot kívánok neked, és sok sikert! Szia!